Szép jó estét kívánok, köszöntöm a Paletta magazin nézőit április 21-én, kedden 19 óra 45 perckor. Mai kulturális összeállításunkban először egy beszélgetést láthatnak Tűzkő Sándorral, aki másfél évtized után elhagyja a Vörösmarty Színház társulatát. Ezt követően egy felhívást teszünk közzé a Pákozdi Katonai Emlékpark rajzpályázatóról, végül pedig egy verses utazásra invitálom Önöket. Tartsanak velünk! Szép jó estét kívánok, ahogy ígértem, kedves nézőink, mai vendégem Tűzkő Sándor, és ahogy a bevezetőmben elmondtam, legnagyobb meglepetésünkre kaptuk azt a hírt, hogy Tűzkő Sándor, aki indestóva 15 esztendeje a Vörösmarty Színház tagja, méltán kedvelt tagja, megválik a társulattól az idei évad végén, ezért is invitáltuk meg. Szervusz, köszöntelek. Szervusz, én is köszöntök. Nos, hát ez meglepetés erejével hatott. Nem titok, azért telefonáltunk, mert az elmúlt időszakban egy remek házi videót bocsátottál közszemlére, és szerettem volna megkérdezni, hogy folytatod-e ezt a videót, hiszen a koronavírus járvány kellős közepén vagyunk, ilyenkor mindenki otthon van, és azért elértük egymást a végén, és kiderült a legnagyobb meglepetésemre, hogy úgy döntöttél, hogy az évad végén elhagyott Székesfehérvárt és a Vörösmarty Színházat. Ez így van, igen. Nem előzte meg semmiféle nagyobb botrány ezt a lépésemet, mert hogy nem is volt. Minden remekül alakult, remek szerepeket játszottam, jól éreztem magam. Mégis úgy éreztem, hogy tovább kell lépnem, és ezt néha meg kell hozni az embernek, akkor is, hogyha minden jó körülötte és egy harmóniában dolgozhat, jó szerepeket kap, jó kollégákkal van együtt, mégis azt érzi néha az ember. Úgy látszik nálam, ez most történt, hogy lépnie kell, mert valami mást akar, máshogyan akarja megélni. Röviden összefoglalva, másképp akarom megélni azt, hogy színész vagyok. Fölmerült bennem néha az is, hogy abba hagyom magát a pályát, és nem színész leszek. Voltak olyan pontok, amikor az ember azt mondja, hogy most ebből elegem van, mást akar csinálni, de ezt fölmérvén, hogy igazából mégiscsak színész vagyok, ha minden igaz. Ezt szeretném csinálni, csak más formában, más. Meddig érlelődött benned ez a gondolat? Hát, ha igazán őszinte akarok lenni, akkor egy olyan 3-4 éve már felötlött bennem. Elég hosszú ez. Hát persze, mert fontos, és az ember egy ilyet nem azonnal hoz meg. Meg mindig egy évre szerződünk, ez is fontos. Ugye mindig március-áprilisban leszerződünk egy évre. És az egy év az elég rövid ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy na akkor majd jövőre tovább lépek. Viszont elég hosszú ahhoz, hogy addig megint jól vagyok. Köszönöm szépen, jól vagyok. És akkor ezt így lehet tekerni mindig ezt az egy évet, és mindig márciusban jön elő ez a gondolat bennem a szerződtetéskor, hogy akkor Sanyi, most kéne lépned, hogyha akarsz, és ezt most meghoztam. Méghozzá a születésnapod tájékán, ugye ja, 50 fontos. Esztendős voltál, igen. 36 éves voltál, amikor megérkeztél ide, ugye a Szurdéra kellős közepére, illetve elejére, és azt hiszem, hogy sok jót és szépet megéltünk Quintus Konráddal, és a 2012 óta pedig a Szurd Szikora János vezette művészeti vezetés is. Azt hiszem, hogy ez egy részedről ez sikersztori. Mindenképpen igen. Voltak olyan pontok, amikor nem játszottam olyanokat, amiket szerettem volna, kisebbek voltak, de az utolsó 3-4 évben ez is helyreugrott, sőt 5 évben olyanokat játszottam, ami mindenképpen kielégítette ezt a vágyamat, és jó munkáim voltak. És ez különösen jó, mert hogyha mondjuk most egy olyan helyzetben lennék, hogy nem játszom, rosszakat játszom, kicsiket, ami a mi problémánk mindig, és úgy érezném, hogy el kell menni, akkor nyilván erre fognám én magam is, hogy ezért akarok tovább menni, vagy arrébb menni, de így, hogy minden kerek körülöttem, és mégis megyek, így jó a szám íze, meg így semmi rossz nincs bennem, ha hiszik, hanem minden klappol, és minden tökéletes, és mégis tovább lépek, és majd nagyon nagyszerű lesz visszajönni. Kellett összegezned? Én egyébként is olyan vagyok, aki összegez. Mindig göngyölgetem az életemet, mindig visszagondolok a tavalyi évre, a 4 évvel ezelőttire, és akkor így ezt mindig pörgetem magam, hogy csodálkoznak is, hogy honnan tudom, hogy mi volt 5 éve. Ez amiatt van, hogy én ezt így tekergetem magamban.
Ugye amikor megfogalmaztad magadban a búcsút, nyilvánvaló, hogy először a családdal közölted, másutána jöttek a barátok, illetve a színház vezetése. Ki mit mondott? Volt-e olyan, aki egy kicsit megingatott ebben a döntésben, vagy egy szilárd elhatározás volt, amely mögött egy komoly évrendszer állt? Egy szilárd elhatározás volt, és elég járt gondoltam ezt most. Igen, igen. Ezt, amit most körülbelül itt elmondtam, hogy az embernek néha tovább kell lépni akkor is, hogyha minden jó körülötte, pusztán azért, mert az élete zajlik. Az 50-es év az meg elég erős pont volt ilyen szempontból, hogy az ember 50 után már nagyon látja a 70-et, még emlékszik a 30-ra, tehát itt pont be tudja lőni, hogy akkor hogyan lesz a következő pár éve. És ez elég fontos volt, hogy akkor azt mondjam, hogy most kell lépnem, ha még akarok valami mást, vagy másképp akarom csinálni a színházat, különben itt ragadt Sanyi. Nem beszélt vele senki, a párom mondja azt, egy nőnek az a feladata, hogy a gazdasági vonalat azt azért úgy vigye meg emlékeztessen arra, hogy hogyan lesz a pénz, de Detti részéről sem volt ellenállás, és azt mondta, hogy ha ezt így gondolom, akkor ezt lépjen meg. Hozzáteszem, hogy az egy nagyon jó és nagyon erős energia, ha az ember úgy megy el valahonnan, hogy nem becsapja az ajtót maga után, hanem mindenkit meg tud ölelni, meg kezet tud fogni. Ugye természetesen marasztaltak, tehát nincs kétségem felőle. Ki próbált leginkább meggyőzni arról, hogy maradj a színházból, hiszen azt nagyon is jól tudjuk, ahogy már te is számtalanszor megfogalmaztad, hogy nagyon sok barátot szereztél, olyanokat, akik a legbensőbb, a lelkedben háborgó gondokat is meg tudtad osztani. Még egyszer mondom, senki, mert akinek ezt így elmondtam, és mindenkire próbáltam szánni annyi időt, hogy mindenkivel leüljek kollégákkal, és elmondjam nekik mindezt a mondatot. Ne csak egy folyosói sztori legyek, hogy a tűzkő elmegy. Mindenkivel megpróbáltam beszélni, sajnos a vírus keresztbe vágott, mert szerintem még van 10-12 ember, akivel nem beszéltem személyesen. De mindenkinek elmondtam ezt így, és mindenki megértette, és mindenki azt mondta, hogy az én döntésem is sajnálja, az volt az első mindenkinél, ez jól esett, persze, sajnálják, és hogy hiányozni fogok, de megértette, még az Illés is, akivel együtt öltözöm. Tehát Jóász Illésről beszélünk. Jóász Illés, igen, igen, igen. No, milyen terveket fogalmaztál meg? Tehát most nyilván egy kicsi pihenés, hát ez értelemszerűen másként nem is lehet, hiszen koronavírus járvány vagy, bár azt mondod, hogy pont a konyhát fested. Igen, ilyenkor mindig beleülöm magam, vagy belevonulok a munkákba, az ilyen ház körüli munkákba. Nekem az, szerintem az a legjobb kikapcsolódás. Most lenne idő olvasni például, előveszek egy könyvet, én aktív vagyok szerintem annál, hogy olvassak, és akkor hát nincs kész egy kertesház soha, és akkor a konyhát próbáljuk most összehozni. Igen. Most már elmosolyodtam, hiszen Petrocellinek neveztek el a barátaid. A Sági. Sági Tamás. Persze, igen. Emiatt hív, igen. Mert hogy soha nincs kész. A Vágy villamosában mondta ezt legutóbb, hogy Petrocelli. Szóval, de mi volt, ami kérdés? Ja, film. Ott, igen, volt egy ilyen tervem, hogy csinálunk egy második részt. Ezt a lányommal csináltuk, középső lányommal, akinek vannak ilyen operatőri vonalai. Hogy csinálunk egy második részt, ez most eszembe jutott, amikor már lehet majd menni. No, tehát a családról beszéltünk, hogy nem tartóztattak, illetve azt mondták, hogy a te döntésed, és bíznak benned annyira, hogy tudod, hogy mi a helyes és mi nem. Ugyanakkor, ha egy kicsit visszamegyünk az időben, azért az elmúlt jó néhány esztendőben bebizonyosodott, hogy a szabadfuldoklás, tehát a szabadúszás, a szabadfuldoklás ez a te én is loptam szabad, valakitől, nem én találtam ki. Igen. De jó hangzik. No. Igen. Hogy az nem a te műfajod igazán. Van-e már olyan műsorterved, ami a következő időszakban meghatározó lesz? Hiszen itt akkor belép a Bernadett, így van, a feleséged is. Van egy színházunk, ha ezt lehet színháznak, inkább társulatunk a Dettivel. Gyerekdarabokat hozunk létre, ezeket játsszuk nagy színházakban is, meg játsszuk bárhol az országban, ahova hívnak minket. Nyári fesztiválok, ovikban is voltunk, sulikban is, műfházakban. Ez egy ilyen utazó társulat, lényeg, hogy ketten vagyunk, és beférünk egy autóba a díszleteinkkel. Van egy ilyen vonalunk. Ez tagadhatatlan, hogy most erre fogunk erősen rágyúrni, és ennek a marketingjén dolgozom most is, hogy ezt minél több helyen el tudjuk majd adni. Tehát, hogyha megkérdezik, hogy most mi az a színházi vonal, ahol dolgozni fogok, akkor szerintem ez, illetve van egy-két rendező, akinek szóltam,
Színházban nem megyek el, ezt nem tudom, ezt most mondtam már itt. Tehát nem elszerződök, hanem erre fogunk most erősen rámenni, erre az úgynevezett színházra, de egyébként, ha most rendezők nézik ezt a műsort, vagy igazgatók, akkor szívesen veszem a meghívást, mert arról sem teszek le, hogy játszak egyébként. Igen, tehát ez lett volna a következő kérdésem, persze. Sőt, ez is a következő kérdésem, hogy ugye azt nagyon is jól tudjuk, hogy a színházi palettán azért jószerűen mindent játszottál, de a kortárshoz is kötődsz, és emellett természetesen ugye az az időszak, amikor fiatal fest katonatiszt lehetnél ám most is. Köszönöm. De igen. Az már elmúlt, viszont minden, szerintem minden színház ajtó nyitva áll előtted. Ha hívnak, akkor jönni fogsz, vagy menni fogsz? Persze, hát nem tartok ott, hogy sem anyagilag, sem a pályafutásomon, hogy visszadobjak szerepeket, meg hogyne. Bár hát most ezt nehéz megfogalmazni. Nagyon fontos lenne most nekem hogy olyanokat játszam, meg olyanokat csinálok csak, amit akarok. Volt egy ilyen szabadságvágy bennem, de ettől függetlenül nagyon kiszolgáltatott szakma a miénk, és én ebben tisztában vagyok, hogy nagyon kevés színész teheti meg azt, hogy azt játszik is ott, és azokkal is, és olyan darabot, amit szeretne. Nincsenek illúzióim, hogy a mi szakmánk nem ilyen. De most egy kicsit szeretnék azzal foglalkozni, ami a sajátom, ezzel a színházzal, ezzel a gyerekszínházzal, és abban kiélni a kreativitásomat. De természetesen, hogy ne, hát nem arról van szó, hogy én most abba hagytam a pályámat, és csak ezt szeretném csinálni. Hogy ne. Biztos. Vannak már terveid? Tehát a saját színházatokban mit fogtok játszani? Nekünk van négy darabunk, ami kész. Elég nehéz a darabokat fenntartani, tehát most megpróbáljuk ezt a négyet az ország egész területén eladni, vagy játszani máshol is. Nem játszottuk Fehérváron, játszottuk tavaly Tatabányán is, játszani színházakban, meg csinálunk egy újat, így van, egy Bárány Boldizsár. Tehát akkor ezt magad rendezed? Hogy fogalmazzam? A párommal hozzuk létre. Nem rendezem, hát itt nincs rendezés. Hát nem. És tehát a fiatalok a célközönség, természetesen a gyermekek. Óvis, olyannyira, alsósok. Aha, kifejezetten kicsikkel játszunk. Ezek interaktív játékok, ezt nem mondtam volna még. Na igen. Igen, nagyon jó lett és bejött. Én sem tudtam, hogy fog működni. Ez úgy néz ki, hogy a gyerekek jelentkeznek, aki akar, bejön egy jelenetbe, együtt játszunk velük jeleneteket, visszamennek a helyükre, nézik a színész bácsit, színésznőt, aztán megint kijönnek, és akkor van egy lüktetés a darabnak, tehát úgynevezett interaktív színházi előadások. Lehet ebben lubickolni? Hogyne, persze. Hát pontosan ez, mert nincs rendező, amit mondtam, ezt mit csináljuk, és reményeim szerint a Detti nem fog engem majd a végén, hogyha mást mondok, lecseszni. Tehát hogyne, persze. Jó, hát ilyenkor a beszélgetés vége tájékán azért óhatatlanul is mindig felmerül a kérdés, hogy hogyan továbbról ugye már beszéltünk, de hogy miként búcsúz. Elbúcsúztál egyébként a színházon kívül bárkitől is? Nem tudtam, mondom, mert amikor ezt kitaláltam, akkor két hét múlva bejött a vírusügy, és ez az egész ott maradt a levegőben, és én amikor arra gondoltam, hogy májusban majd lesz egy évadzáró társulati ülés, akkor majd ezt itt szépen elmondok mindent, mint hogy most beszélgetek veled. De ez nem történt meg. Sőt, nagyon sok kollégámmal nem is beszéltem, tehát ez egy ilyen nagyon furcsa állapot, ahogy én most itt elbúcsúzom, de majd módot kerítek valahogy rá. Tehát most jelen állás szerint ott tartunk, hogy a Pomera darabban, az én kis hűtőkamrában ugye még benne vagy. Így van. És benne vagy a Presnyakov csónaka, vagy az Özönvíz előtt, ami a Bagó Berci darabja, az lett volna az utolsó premier. De az lehet, hogy jövőre átmegy, és már nem vagyok benne. De ezt minden ott maradt, mondom, a levegőben, lebeg, lóg minden. Tehát Vágy nevű villamos és az én kis hűtőkamrám az még működik, mert abból elvileg még lesz, amelyben jól tudom. Igen. Tehát akkor még fogunk találkozni. Sőt, visszük a posztra a Vágy villamosát. Így van, azt. Hála Istennek, az megjött. A sikerek, az elismerések, a székesfehérvári közönség szeretete megerősített téged? Nagyon. Nagyon fontos. Nagyon fontos volt. Erről meséltem már a múltkor is talán, de ez nagyon fontos, és lehet, hogy nem is tudják talán a nézők, hogy milyen sokat jelent a színésznek az, hogy
azt, hogy megállítják az utcán, vagy kap egy-két megerősítést. De minden szakmában számít a megerősítés, és ne gondolják azt a színházba járó nézők, hogy a színészek ott fönt játszanak, és ők úgy el vannak magukkal, és lubickolnak, és nekik a siker azt, hogy vastaps a végén. Alig-alig beszélünk nézőkkel, furcsa módon. Alig van olyan kapcsolódási pont, amikor egy néző odajön hozzám, és elmondja őszintén a véleményét. És ezek nagyon fontosak egy színésznek, mert nagyon kevés ilyen visszajelzés van. Úgyhogy azok, amiket én kaptam, azokra szinte kivétel nélkül mindre emlékszem, az ilyen beszélgetésekre a nézőkkel. És azok nagyszerűek, és nagyon fontosak. Akkor most köszönj el a nézőktől, kérlek szépen. Hát nagyon nehéz most itt ilyen beszédet mondani. Nagyon nem is készültem erre, meg nem is tudok. Mondjam kamerába, az végképpen. Nem, nekem. Neked mondom. Nagyon jól éreztem itt magam Fehérváron. Ez a 15 év nagyon meghatározó volt az én pályafutásomon. Nagyon sokat tanultam a pályámon, nagyon sokat fejlődtem magamhoz képest mindenképpen. Nagyon meghatározó volt. Itt lettem szerintem férfi Fehérváron. A színpadi értelemben. És hát a szeretet, talán igen, hát ezt szokták mondani, az a legfontosabb. Az meg csőstől jött, és nem csak a szerepeimet szerették. Ez egy nagyon fontos dolog, nem a szerepeket szeretik, hanem nevem lett itt a városban. Tehát tudták, hogy Tűzkő Sándor vagyok. Ha mondjuk egy tévésorozathoz hasonlítom, ahol ismerik a Somát, és soha nem tudta senki, hogy én ki vagyok. Ha itt megállítanak az utcán, akkor tudták, hogy én vagyok a Tűzkő Sándor. És ez nagyon fontos. Van is egy ilyen kifejezés, hogy neked neved van, ugye ezt szokták ezt használni, meg ezt szokták mondani. És azt hiszem az, amikor az emberek neve van, hogy tudják, hogy ki ő. És bármilyen, ez most lehet, hogy hiúnak néz ki, meg az egoizmusnak néz ki, de hát ez nagyon fontos az embernek, hogy amit csinál, arra van egy visszajelzés, és megmarad az emberekben, és nyomot hagy, hogy nagy szavakat is mondjak. Sikerült azt hiszem úgy nyomot hagynom. Ahogy én szeretném az emberekben. Sándor, köszönöm szépen, hogy megtiszteltél bennünket, hogy itt voltál másfél évtizedik, és akkor hadd ismételjem meg azt a gondolatot, amit az egyik beszélgetésünkkor mondtam neked, hogy további szép színházi estéket kívánok neked, Leányfalu asszonyának és lányainak, Bernadettnek, Bibornak, Borának és Blankának, és minden színház rajongó nevében boldogságot, csupa nagybetűvel. Nagyon Isten szépen. Ágyon. Nagyon szépen köszönöm és a beszélgetést. Köszönöm, hogy megtiszteltél. És köszönöm szépen Székesfehérvárnak még egyszer mindent. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, a Paletta magazin beszélgetős részét látták. Ebben az esztendőben is meghirdette rajzpályázatát a Pákozdi Katonai Emlékpark. A pályaműveket online formában május 30-áig várják a szervezők. A pályázat témái Zrínyi Miklós születésének 400. évfordulója, illetve Farkas Bertalan, aki 40 esztendővel ezelőtt hajtotta végre első űrrepülését. A Kemp ebben az esztendőben is meghirdette pályázatát a Kárpát-medencei hadtörténelmi gyermekrajz pályázatot, ennek a címe az idén ki gépen száll fölébe. Ezt 8. alkalommal hirdették meg immáron. Mi a célja, mi az alapvetése ennek a pályázatnak? Hát ezt a pályázatot az idén valóban 8. alkalommal közösen hirdettük meg a Honvédség és Társadalombaráti Körrel, amely az idén 25 éves, illetve a Nagyváradi Tanoda Egyesülettel. És a célunk az, hogy a gyermekek, akik alapvetően most otthon kell, hogy tartózkodjanak, szeretünk volna egy olyan elfoglaltságot adni részükre, ami egyben lehetőséget ad arra, ami az ez a három összefogó szervezetnek a célja, hogy ismertesse meg Magyarország történelmi eseményeit, és azt hiszem ebben az évben erre kiváló lehetőség van, hiszen Zrínyi Miklós születésének
400. évfordulójáról emlékezünk, 110 éves a magyar katonai repülés, 75 éve fejeződött be a II. Világháború, és 75 éve halt meg a cím, tehát Radnóti Miklós költő, akinek ezt a Kigépen szállt fölébe című sorát a Nem tudhatom című verséből vettük. És hát a jövő hónapban lesz 40 éve annak, hogy Farkas Berta első magyar űrhajós űrutazástát, és hát azt hiszem, hogy ezek mind-mind kiváló lehetőséget adnak arra, hogy a gyerekeket egy kicsit olvastassuk, és hogyha már ikletet kaptak, akkor pedig rajzolhassanak is. Ez nagyon-nagyon fontos ez a pályázat, hiszen ha látjuk, hogy az előző években több mint 10 000 diák jelentkezett, és a Kárpát-medence valamennyi térségéből. Ez volt a cél és a remény? Hát az idei évben mi ugyanezzel a címmel meghirdettünk a Magyar Kultúra Napján egy hagyományosnak nevezett rajzpályázatot. Ennek a zárása március 10-én volt, eddig a napig beérkezett több mint 1000 rajz. Ezeknek a kiértékelése meg is történt, ugyanakkor látjuk, hogy az eredetileg eltervezett menetrendben változás lesz, hiszen Nagyváradon lenne a bemutatója valamikor május közepén, és a Nemzeti Összetartozás napján, június 4-én lett volna Fehérváron a nagy zárása ennek a rendezvénynek. Ugyanakkor ezt áttervezésre kell tennünk. De látva azt, hogy milyen sokszínűen közelítették meg a gyerekek ezt a témát, úgy gondoltuk, hogy ez újszerűen egy ilyen online versenyt is elindítunk. Ezért nem függ össze, most így mondom, a két verseny, csak annak, hogyha úgy tetszik, egy kis folytatása ez. Örömmel látjuk azt, hogy április 1-én meghirdetett felhívásunkra egy hét alatt már nagyon sok rajz érkezett, tehát látjuk azt, hogy van érdeklődés, és ezek a rajzok határon túlról, határon belülről, különböző helyről érkeztek. Fontos a témaválasztás, de azt nézzük, hogy 8 és 16 év közötti fiatalokhoz szól ez a képzőművészeti pályázat. Azt hiszem, hogy ez megerősítés, hogy minden korosztály beszállhat, ha úgy tetszik. Hát főleg ezt a korosztályt érinti az, hogy otthon kell tanulniuk, és talán a tanulás közben van lehetőség arra, hogy egy kicsit máshogy is kapcsolódjanak. Nem beszélve arról, hogy ezzel úgy gondoltuk, hogy egy lehetőséget is adunk például a tanároknak arra, hogy a történelmi eseményekre ráirányítsák a figyelmet, vagy tehetséges gyerekeiket inspirálják arra, hogy ragadjanak ceruzát, rajzeszközt és fejezik. A pályamunkák beküldésén határideje az mikorra tehető? Folyamatosan várjuk a pályamunkákról készült fotókat, és ezt a beküldési határideje május 30-án, tehát addig várjuk ezeket a jelentkezéseket. Abban reménykedünk, hogy azt követően azért nálunk is megkezdődik járványhelyzet felszámolása, és hát következik az évzárás, és onnantól a gyerekek mással fognak foglalkozni. Ugye tudják, hogy a fehérvári versünnep és megtapasztalták ontja a tehetségeket, most két fiatalt hallgathatunk meg, Csengei Marcit és Kis Viktóriát. Reményik Sándor. Álmodsz-e róla? Álmodsz-e róla, mond. Eljár-e hozzád olyan suhanó, nesztelen léptekkel, mint életében? Érzed-e édességét közelének? Barna haját, fájdalmas, nagy, vad gesztenye szemét, lélek kitágította pupilláját, lezárt ajkát, a keskeny vonalút, mely hallgatni, jaj! Régen megtanult, szinte oly jól, mint a koporsóban. Haját, szemét, arcát, ajkát, alakját, álmodban látod-e? És azt a néhány apró keserű ráncot, miket az elfojtott betegség, s övéért az örök aggodalom olyan korán szántogatott vonásainak finom földjébe. Mélyen. Mélyen. Hát ritka mosolygását látod-e?
s még ritkább nevetését, mely ha kibudjant, mindig könny budjant vele, mintha azt mondaná, nevetés közben is fáj a szív. Álmodsz-e róla, mondd, álmodnod kellene, hiszen vele élted az életed, feleséged volt, életed fele, s szeretted. Szeretted százszor erősebben nálam, mert bírtad, s merted életedhez kötni életét, ahogy férfi módra kell. És boldog voltál, és boldog volt veled. Vagy én szerettem jobban mégis. Én, aki tudtam, nem lehetek semmije. Álmok szőnyegét teregethetem csak szegény, megfáradt lábai elé. Álmodj róla! Álmodnod kellene! Éltél, hiszen annyit közelében, lényének ezer apró részletét ismerted, mely nekem rejtve maradt. Tudtál ezer nem sejtett édességet, s lelke rejtett pókháló zuga itthon mégis. Őszi napfény bújdosott, s a pókfonálon csillogott a harmat, s ezüst rezgéssel reszketett a dér. Te tudhattad talán csak egymagad. Mit ismertem én? Pár nagy vonalat. Vajon-e pár vonal volt a lényege? Nekem freskó volt. Neked mozaik. Álmaidban még összerakhatod. Álmodj hát rettentően kifosztott ember. Gazdagok lehetnek az álmaid. Álmaidban még gazdag lehetsz. Láttad annyi drága hétköznapon, s jóban, rosszban, oly bensőségesen osztozkodtál vele. Osztoztam én is. Ó, igaz, de csak kivételes nagy ünnepen. Mert nem bírtam, nem mertem, és nem akartam a két karomba zárni. Féltettem összhangját szíveinknek. Féltettem őt az élet vad kezétől. S féltettem kényes, önző magamat. Elengedtem hát, hogy megőrizhessem, mint póka fonalat. Helyette a róla szőtt álmaimat. Álmodsz-e róla, mondd, én, amíg bús fölénnyel és képzel diadallal csak hagytam peregni az életet. Álmodtam róla szakadatlanul, tündéri szépeket. S kiálmodtam magam. És most nincsenek többi álmaim. Se nappal nincsenek, se éjjelente. Mit nem adnék pedig, ha láthatnám egyetlen egyszer bár. Érezném édességét közelének. Barna haját, vad gesztenye szemét, melyel most játszanak őszi angyalok. Lélek kitágította pupilláját. Egy-egy barázdát arca drága földjén, egy mosolyát, ha láthatnám. Egy könnyét, ha érezném forrón kezemre hullni. Aggódnánk együtt, s nevetnénk együtt, s fájna a szívünk nevetés közben is. Álmodtam róla egész életemben, s kiálmodtam magam. S álmaimban most meg nem látogat. Soha. Soha. Álmodsz-e róla, mondd. Mert ha álmodsz, hiába veszteséged. Kettőnk közül. Te vagy a boldogabb. Petőfi Sándor. Pacsirta szót hallok megint. Pacsirta szót hallok megint. Egészen elfeledtem már. Dalolj, tavasznak hírmondója te. Dalolj, te kedves kismadár. Ó, Istenem, mi jól esik a harcizaj után e dal. Miként ha Bérci hűs patakfüröszt égő sebet hullámival. Dalolj, dalolj, kedves madár. Eszembe hozzák-e dalok, hogy nem csak gyilkos eszköz,
katona. Egyszer s mint költő is vagyok. Eszembe jut dalodról a költészet és a szerelem. Az a sok jó, mit a két istennő tett, és még tenni fog velem. Emlékezet, s remény. Ez a két rózsafa ismét virít, s lehajtja mámoros lelkem fölé szép lombjait. És álmodom. És álmaim oly kedvesek, oly édesek. Te rólad álmodom, hív angyalom, kit olyan híven szeretek, ki lelkem üdvessége vagy, kit Istentől azért nyerék, hogy megmutassa, hogy nem odafönn, de lent, a földön van az ég. Dalolj, pacsirta! Hangjaid kikeltik a virágokat. Szívem mi puszta volt, és benne már milyen sok szép virág fakad. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra!